Volt egy olyan kérdésünk is, itt láttam az elején a napokban a Facebookon Szabó József biztonságpolitikai elemzőnek a oldalán kibontakozott egy ilyen nagyon érdekes párbeszéd, ott is egy ilyen kis fórum, azzal kapcsolatban, hogy hol is van Magyarországnak a helye a világban, keleten vagy nyugaton, erről sokan sokféleképpen vélekedtek már, és többek között ön is hozzászólt. Hogyan helyezik el, először azt kérdezem, hogy hogyan helyezi el magát Izrael ebben a kérdésben, kelet-nyugat, vagy van-e egyáltalán ennek relevanciája Izrael esetében? Én úgy gondolom, hogy ilyenkor a leghasznosabb a Huntington-féle civilizációk háborúja elmélethez nyúlni. Huntington 7 vagy 8, nem emlékszek pontosan, 7 vagy 8 nagy civilizációt állapít meg. Tehát a nyugati kereszténység, a keleti kereszténység, az iszlám, a konfucianizmus, tehát ezek a nagy civilizációk, és mellette megjegyző, hogy vannak kis civilizációk is mellettük, és ilyen például a judaizmus, ami kis civilizáció, gyakorlatilag egy vallás meg egy nemzet ugyanabban a csomagban, nem tartozik, a nyugat mellett létezik, de nem tartozik a nyugathoz. Most, hogy kicsit bővebben vagy mélyebben fejtsem ki azt, amit kicsit csomásan válaszoltam Szabó József kollégának, én nem vagyok benne biztos, hogy Magyarország egy külön civilizáció lenne. Én azt hiszem, hogy Szent István eleve eldöntött, hogy Magyarországot a nyugati kereszténységhez csatolja, és ezt nem kell szeretni. Tehát, hogy mondjam, van egy állapot, az nem jelenti, hogy mindig kellemes, ez olyan, mint egy családunkban se érezzük mindig jól magunkat, néha jobb, néha rosszabb, de attól a család még család marad. És én azt hiszem, hogy ha föltevődik a kérdés, hogy milyen más civilizációhoz tartozhatna Magyarország, hanem a nyugati kereszténységhez. A nyugati kereszténység nem azonos ezekkel a woke őrültekkel, akik most a nyugat nevében beszélnek, és én biztos vagyok benne, hogy ha Trump lenne az elnök, akkor ezeket a hangokat kevésbé hallanánk. Megértem a frusztrációnak az okát. De ugyanakkor én nem látok semmit, ami Magyarországot bármilyen más civilizációhoz kapcsolna. De lehet ilyenkor kitalálni, konstruálni egy nem létező múltat, amelyik talán soha nem létezett, vagy tudom én ezt a nomád közép-ázsiai, vagy a sztyeppe mitoszt, de gyakorlatilag ez csak egy ilyen nosztalgia. Tehát, mint kívülálló mondom, hogy nekem Magyarország kívülállóként szilárdan a nyugati kereszténység és a nyugati civilizáción belül van, és nem szabad csüggedni csak azért, mert egyedül maradtunk. Azért, mert valaki egyedül van, nem jelenti, hogy ő bolond, és a másik 99 normális. Igen, gyakran ez fordítva szokott lenni. Tehát én azt hiszem, hogy ne csüggedjünk, pont ellenkezőleg van itt egy civilizációs misszió, hogyha 99-en elfelejtették azt, hogy mi a nyugati civilizációnak, meg a nyugati kereszténységnek az üzenete, akkor kell legyen valaki, aki eszükbe juttatja, és nem kell elrettenni ettől a missziótól. Én így látom ezt a dolgot. Mindenesetre az is nagyszerű ebben a fórumban, amit így hétről hétre tartunk, hogy sok dologról tudunk eszmét cserélni, és sok mindenhez tudnak hozzászólni a nézőink is, például ehhez a témához is Zsolt azt írja, hogy ő másként látja, szerint az ősi múltunknak a napkultusza, az hagyományápolás, nyilván ez is egy létező és sokak által vallott álláspont. Ildikó pedig azt írja, hogy szerintem középen van Magyarország, Izrael is kívülálló egyedi, Magyarország is, de pozitív értelemben. Ezt a fajta kívülállóságot sokszor azért pont az érintettek nehezen élik meg, mert egyfajta ilyen kirekesztettség érzést is ad. Igen, nem egy nagy öröm rokontalanul élni valahol, vagy egyedül ebben a világban, úgy mint Ismájel, mindenki, a keze mindenki ellen, és mindenki keze ő ellene, igaz? Meg van írva ez is a Bibliában, tehát nem egy kellemes állapot, és én azt hiszem, hogy az teljesen rendben van, hogy van egy múlt a kereszténység fölvétele előtt. A judaizmusban is van egy ilyen vonal, amelyik a héberekről beszél. Tehát mielőtt még a héberekből izraeliták lettek, mielőtt Ábrahám megkötött az egyességet az Úrral, mielőtt Jákob megjelent a színen, akkor voltak az ősi héberek, és voltak, akik megpróbáltak visszanyúlni ebbe a múltba. Itt volt egy másik hagyomány Izraelben, amelyik a kánaáni kultúrához próbált visszanyúlni, vagy a sumérokhoz, tehát gyakorlatilag a zsidóság a kapocs a modern világ és a sumér civilizáció között, ezek annyira régi dolgok, annyira régi rétegek, hogy föltevődik a kérdés, hogy hol van a
hol vannak, hol látjuk ezt a mai életünkben ezeket a dolgokat. Én azt hiszem, mint nem keresztény, én azt hiszem, hogy a nyugati kereszténység az mindenütt ott van, a magyar irodalomban, a magyar zenében, a kultúrában mindenütt megtalálható. Ezek az mélyebb rétegeket, igen, én legalábbis nem észlelem, de ez csak mint kívülálló mondom, lehet, hogy én nem vagyok tisztában a dolgokkal. Sokan írják, és sokan fejezik ki azt, hogy az öntől hallott világértelmezés nagyon sokban segít eligazodni a világban. Katalin írta például még az előző műsorunkhoz, ezt idézném is, hogy régóta több éve követem a műsort, 2022-ben kezdtünk el beszélgetni, és mint írja, informatív, mindig friss híreket hallok, precízen elkészített, a műsor összetétele érdekes, sokat tanulok belőle, és rálátást ad a világ eseményeire, pozitív-negatív értelemben. Köszönöm, mi is köszönjük Katalinnak. És azt is köszönjük, hogy itt pillanatok alatt több mint 400-an már összegyűltünk, és gyorsan nézem is, hogy honnan üdvözölnek bennünket, Los Angelesből, aztán látok Buenos Nachos mindenkinek, ez valamilyen spanyol nyelvterületről, Ködös Albionból Zoltán, Ágnes írja, hogy örömmel hallgatom, egészséget, békességet, Békés Erdélyből is. És hát vannak a kérdések is, nem akarom az üdvözletekkel elvinni az időt. Még egy dolgot szeretnék az elmúlt adásba volt friss hírként, hogy elindult az ön honlapja, robertcikastel.hu címen, ezt majd beírom ide a chat folyamba is, és ezekre folyamatosan kerülnek föl friss tartalmak, ha jól láttam. Igen, köszönöm szépen, és azt tervezem, hogy ezen a platformon keresztül fogok tartani képzéseket, különböző előadásokat, különböző képzéseket, amiket most készítek elő. Gyakorlatilag két előadáson dolgozok. Az egyik előadás az a geopolitikai elemzésnek a módszertanáról szól, tehát egy olyan szerszámos ládát állítok össze, amivel utána bárki nagyon hatékony elemzéseket tud végezni. Ez az egyik ilyen előadás, amit előkészítek, és a másik pedig az iszlám politikai kultúrájáról. Nem az elméleti szinten, hanem a gyakorlati szinten. A piacnak a szintjén, a bazárnak a szintjén mondjuk úgy, hogy mik azok a mozgatórugók, amik az emberiségnek egy igen jelentős hányadát mozgatják. Tehát szerintem nagyon fontos megérteni ezeket a dolgokat, különösen, hogy Európa most egy új népvándorlás közepén van, és ezzel ez a civilizáció egyre inkább, épp úgy, mint a törökvész idején, egyre inkább a részévé válik Európának is, és fontos megismerni a jó dolgokat és a rossz dolgokat is benne. Nagyon izgalmasan hangzik, és természetesen, ahogy elérhetővé válnak az első ilyen szabad egyetemi előadások, akkor arról mi is beszámolunk, majd meg elmondjuk, hogy hogyan lehet ezekhez csatlakozni.